és Kossuth András. Kossuth András, igen. Színpadon a 4 zsűri, Tóth Gabi, Arthur Róbert, Puzsér Róbert, és Majka. Csak az Újpest! Az első produkcióban az egyenesen Londonból érkezett Royal Ballet együttes tagjai lépnek fel. Köszönjük őket nagy tapssal! Köszönjük szépen, most pedig hallgassuk meg a zsűri véleményét. Gabi, légy szíves, nyilatkozz! Srácok, el se tudjátok képzelni, hogy mit adtatok nekem. Olyan helyesek vagytok így együtt, úristen, én tudnék veletek együtt dolgozni, és így rátok nézek, és nagyon ügyesek voltatok a koreográfiával és mindennel. Nagyon szép volt, gratulálok. Köszönjük, Majka! Hát, ami jó, az jó, de szar volt. Nem tudom, hogy ő mit látott. Tudjátok, a legközelebb koreográfiát tanultok, nézzétek meg egy Fradi meccset, oké? Mert elég jó balettmozdulatok vannak. Még annyit, hogy egy ilyen előadás után Ózdon egy évig nektek kéne kapálnatok az összes kertet. Menjetek már, hagyjuk már, borzasztó volt. Köszönjük szépen a zsűrinek! A következő műsorszámban a Gyula Snakes pompon csapata lép fel. Nagy tapsot nekik! Köszönjük szépen, és ismét hallgassuk meg a zsűrit, Alföldi Róbert. Hát nem tudom, mit mondjak. Nagyon őszinte leszek. Élvezhetetlen volt. Még egyszer nem akarom ezt látni. Azért, Robikám, mondjál már valami szépet is róluk. Nem tudok, bandikám. Puzsér Róbert. Én
Én alig kapok levegőt. Mi volt ez a minősíthetetlen suttyóság? Hol volt benne a sodrás? A jó ízlés? Ez egyszerre tehetségtelen, alpári és bunkó. Titeket le kéne vetni a Tájgatoszról. Subárba vágyat követek. A mai utolsó előadást olyan emberektől láthatjuk, akik az autóbalesetem után elvitték a kocsi maradványait. Hölgyeim és uraim, fogadjuk hatalmas tapssal a helyi dzsigolókat!